Do you hear that? My sanity about to break while everyone I know's out. On a trip, on a boat, on a lake. I'm tired of feeling all FOMO, babe. I don't even care if we stay home. Put our to-do list on ice. We crank the AC to 79 and make a little island right here. Bazd meg, miért ránt rajta hát? És ez egy új kormány. És azért leteszteljük ezt a kormányt, kaptunk egy újat. Ugyanolyan, mint ez, nem? MOZA Racing. Az egy Lamborghini hát. Úgy izgulok. Komolyan. Mint a karácsony lenne. Azt a kurva! De milyen igényes. Hallod? Azt a milyen igényesen meg van csinálva. Profi a csomagolás. Hát az. Az 10/10. Hát Martica nélkül meg már nincs világ. Hallod, a csomagolás az patika. Abba nem lehet belekötni. Ferrari-ban nem fogunk ülni, de ez állítólag a méretarányos. És ugyanaz a minőség. De durva! Azt a hagyja már meg! Bőr, minden. Olasz szaga van? Az. Nagyon brutkó. Ja. De hogy meg van varva, milyen igényes. Azt a milyen igényes. És árban amúgy... 150 környéke csak ő, amit fogsz. Azt a neki hallod. Ez azt igen. Na tegyük fel. Ez azt igen. De amúgy átmérőre is nagyobb, mint a másik, ugye? Igen. Méretazonos. Hogyne? Hát azért ez sokkal komolyabb. Ablaktörlés. Sokkal komolyabb. Ez is jó amúgy, ez is igényes. Meg ez is jó kis idő, ez ilyen kis gokárt kormány inkább. Tudod mi a baj? Hát már feküdni kell. Ezt csak adták mellé, itt maga a kormány van. Tehát itt most erről kell véleményt formáznod majd. A kormánytól már kész vagyok teljesen. Rugdosni, hanem kanyarbejáraton vissza kell váltani kettőt. Azt akkor úgy meg bemegy, hogy nagyon nézd át. Tehát ezt valami olyan helyre kéne főszerelni, ez annyira erős, hogy ez egy stabil szerkezet. De most különben ez a videó csak a kormányról szól, vagy a játékról? A kormány. Csak a kormány. Igen. Tehát akkor az nem számít, hogy most mivel játszunk. Nem, hát bármit lehet. Hát figyelj, maga a kormány az zseniális, az biztos. Én nekem, mint ilyen laikus kezdőnek, én lebobáztam egyből, hát ez pá. Hát itt most, hogy milyen érzés vele vezetni, az lenne a lényeg. Zseniális. Milyen azok velhez képest? Nem az a kis régi faszom műanyag szar, ami nyekjerget ott meg izétották, tudom én, hát ez Nem dolgozik velünk? Ez élethű. Komolyan mondom, aki ilyet vesz, egy olyan érzést kap, hogy nem felejti el soha. Nem tud innen kiszállni, már én meg akarok beülni amúgy.